A Miskolc Városi Közlekedési Részvénytársaság életének jelentős állomásához érkezett 1997-ben. Pontosan 100 éve, 1897. július 10-én indult el Miskolcon az első villamos. A centenárium alkalmából érdemes visszatekinteni a kezdetekre és az eltelt 100 esztendőre. A város két fő közlekedési tengelye közül még ma is a legfontosabb a Színva völgyében húzódó kelet-nyugati tengely, mert ennek mentén alakult ki a történelem folyamán a kereskedő jellegű városközpont, és ebbe a tengelybe esik a város még ma is egyetlen főutcája, a Széchenyi utca. A városi tömegközlekedés igénye akkor merült fel először, amikor a diósgyőri vasgyárat a Színva szűk völgyébe a város és az akkor még önálló Diósgyőr község közé telepítették. 1897. július 10-én indult meg a lakosság nagy örömére az első csilingelő villamos. Budapest után az országban elsőként Miskolcon épült normál nyomtávú városi vasútvonal, amelyen 10 motoros, egy zárt és két nyitott pótkocsi közlekedett. A vasgyári munkásszállítás érdekében 1906-ban Diósgyőrt is bekapcsolták a villamos közlekedésbe. Helyő Csaba is nagyon szoros kapcsolatban volt Miskolccal. Gyorsütemű fejlődése indokoltá tette, hogy a Népkertig már kiépített villamos vasúti vonalat 1910-ben Helyő Csabáig, a vasúti átjáróig meghosszabbítsák. A két világháború között Budapestről kiselejtezett villamosok közlekedtek Miskolcon kitérős rendszerrel. Pedig sokáig kedves színfoltot jelentettek a konflisok is a város utcáin. Miskolcon az autóbusz közlekedésnek régi hagyományai vannak. Az első autóbusz 1903-ban közlekedett a Városháztér és Diósgyőr között. Ez volt az ország első menetrend szerinti autóbuszjárata. ...1945 után a város ugrásszerűen fejlődött. A 10 település egyesítésével kialakított Nagy Miskolc az ország második legnagyobb városa lett. Megnövekedett az utazási igény. A diósgyőri nagyüzemek rohamos fejlődése is szükségessé tette a tömegközlekedés gyorsütemű fejlődését. 1952-ben épült meg a Tiszai pályaudvar Marx tér közötti 6,5 km hosszú kettős vágányú pálya. A 36 millió forintos beruházás során két közúti hidat építettek a városközpontban, és elkészült a Bajcsy-Zsilinszky úti közúti aluljáró is. Ezáltal a tömegközlekedés és a közúti forgalom egy része elkerülhette a sok gondot okozó gömöri sorompót. 1951-ben a Tatárdombi ipartelepek munkásszállításának lebonyolítására megépült a 1,5 kilométer hosszú egyvágányú szárnyvonal két vasúti híddal. A város nyugati részében épült Kilián lakótelep tömegközlekedését az egyvágányú kitérős rendszerű pálya már nem tudta kielégíteni. Ennek megoldására a Marx tér és Diósgyőr között 3,5 km-es célrendszerű, különpályás kettős vágányú vonal épült, amelyet 1963-ban adtak át a forgalomnak. Ezzel egy időben épült Miskolc kelet-nyugati fő közlekedési tengelyében a város egyik legkorszerűbb útvonala. Az új 9,5 km hosszú kettős vágányú villamos vasúti pálya jelentősen meggyorsítja a közlekedést. 1954-ben a két különálló tanácsi vállalat Miskolci Közlekedési Vállalat néven egyesült.
A tömegközlekedés erőteljes fejlődését gátolta a századforduló előtt épült favázas villamoskocsi színek korszerűtlensége, elavult állapota. Az autóbuszok javítását egy megszűnt laktanya lovardájában végezték, nehéz körülmények között. Mivel a déli városrész fejlődése következtében a helyőcsavai egyvágányú, kitérős rendszerű villamos vonal már nem tudta ellátni feladatát, ezért ezt a vonalat 50 évi fennállás után 1960-ban meg kellett szüntetni. Azóta autóbuszok bonyolítják le a forgalmat. A megmaradt kettős vágányú villamos vasúti pálya technikailag is fejlődött. A bekövezett szakaszokat folyamatosan úgynevezett félmerev rendszerűvé építették át. A járműparkot először a főváros villamos vasúti főműhelyében korszerűsített kocsik forgalomba állítására fejlesztették. ...1962-ben már Miskolc is új villamosokat kapott. Megjelentek az első csuklós járművek. Évente 4 darab ötajtós csuklós villamossal korszerűsödik a járműpark. A csuklós autóbuszokra különösen a Kilián lakótelep felépülésével jelentkező közlekedési igény kielégítésére volt szükség. 1967-től kezdve folyamatosan 18 csuklós buszt állítottak forgalomba. Az 1966-ban bevezetett egységes tarifarendszer folytán a bérletes utasok számaránya annyira megnövekedett, hogy 1971-ben lehetővé vált a kalauz nélküli közlekedés bevezetése. A villamos energiaellátás is fejlődött. A motordinamókat és konvertereket higanygőzös egyenirányítók váltották fel. A forgalom irányítás és lebonyolítás fejlesztését szolgálták a korszerű váró és indító épületek. 1954-ben a Tiszai pályaudvar előtti téren épült villamos végállomás. 1966-ban pedig autóbusz végállomás létesült a Búza téren. Az innen induló autóbuszok közvetlen kapcsolatban vannak a Volán távolsági járataival. A szentpéteri kapuban épült autóbusz pályaudvarról észak-déli irányban indultak autóbuszok.